Tehát most gondold végig, a strómanság úgy működik, hogy mit tudom én, övé a cég papíron, de van egy adásvételi szerződés, amin nincs dátum, amivel bármikor vissza van vásárolva az a cég. Világos voltam? A strómanoknál mindenhol így van, jó? Hogy mindent, amit kapnak a strómanok, ugye nyilván van, ami az övé maradt természetesen, mert mondhatjuk azt, hogy úgy működik, mint egy ügyvezető, jól meg van fizetve, érted? A stróman jól meg van fizetve, de egyébként úgy működik, hogy mindent, amit kapott, avval kapcsolatban van egy visszavásárlási adásvételi szerződés, tudod? Dátum nélkül, és bármikor kell, tehát aláírtam, minden ott van, el van rakva ugye a páncélszekrénybe, nyilván nem a stróman páncélszekrényében, jó?